Köszöntöm a kedves nézőket, ez a Csak a Loki, a DVSC havonta jelentkező magazinműsora. Mozgalmas volt az elmúlt néhány hét a Loki házatáján. Az eredménytelen szereplés miatt 6 fordulót követően távozott João Janeiro és stábja. Átmenetileg Dombi Tibor irányította a csapatot. A napokban aztán megérkezett az új vezetőedző. Mozgalmasan telt a nyár a DVSC-nél. A felkészülést épp csak elkezdő Lokit egy új, jelentős nemzetközi háttérrel rendelkező tulajdonosi kör vette át. A váltással együtt új vezetőedző is érkezett, az itthon már jól ismert João Janeiro személyében. A portugál tréner mellett egy tucatnyi új játékost igazolt a Loki, akiket egy hónap alatt kellett egységes csapattá gyúrni. Az első időszak ez nem volt egy egyszerű senkinek. Én teljesen egyetértek abban, hogy ebben voltak komoly nehézségek, és nem is várható el az, hogy ilyen játékos fluktuáció, illetve, hogy mondjam, a felkészülés közepén edzőcsere, és egy ilyen felkészülés után én azon nem nagyon csodálkozom, hogy nem sikerült repülőrajtot venni. Kijelenthető, hogy rég várták már annyira a szezon kezdetet a Loki drukkerei, mint az ideit. A tőkeerős befektető, az új igazolások és a Kisvárdával már bizonyító edző jelenléte mindenkiben azt az érzést keltette, hogy itt valami nagy dolog készül. A teljesítmény azonban kiábrándító volt. A DVSC az első 3 meccsén döntetlent játszott, majd jött a Mezőkövesd elleni 4-2-es vereség. A Kisvárda mérkőzésnek az első féldeje az nem volt teljesen jó, de a Kecskemét és a Vasas mérkőzésnek, ahogy játszottunk, amennyi helyzetünk volt, azért az azt gondolom, hogy biztató volt. Aztán utána a Mezőkövesdnél után vagy előtt ott történt valami, ugye túl sok volt a változtatás a kezdőcsapatban, de én ezt annak tudtam be, és tudom be most is, hogy a jobbítás szándéka vezérelte a stábot. Ezt követte a Puskás Akadémia elleni hazai döntetlen, majd egy újabb vereség, ezúttal Zalaegerszegen. 6 meccs, 4 pont, utolsó előtti hely, valami nem működött a szakmai stáb és a játékosok között. Ez a keret, ez egy jó keret. Ennek a keretnek időt kell adni, mert össze kell érni, külföldiek jöttek, komoly magyar játékosaink vannak, össze kell érniük, dolgozni kell. Ez mindenkire vonatkozik, a balszélsőtől az ügyvezetőig dolgozni kell tovább. Szinte napra pontosan 2 hónap után a vezetőség megköszönte a munkát João Janeironak. Az új szakvezető érkezéséig 2 debreceni ikon, Dombi Tibor és Madar Csaba vették át a csapat irányítását. Ez jó döntésnek bizonyult, meg lett az első bajnoki győzelem, és a kupában is tovább jutott a Loki. Elhoztak egy bizonyos nyugalmat, hoztak egy győzelmet is, ami én úgy gondolom, hogy sokáig emlékezetes maradt, hiszen egy kiváló videótont győztünk le egy parádés hangulatú mérkőzésen, egymásra találta a csapat és a közönség, nagyon, nagyon jó volt azon a napon a Nagy Erdély stadionban lenni. Megtették, amit követelt tőlük a klub meg a saját lelkiismeretük, ezért nagy köszönet jár és angyelismerés, de természetesen ők továbbra is a Loki családtagjai maradnak, és számítunk rájuk. Dombiék megbízatása szeptember 21-én ért véget, ekkor érkezett meg Debrecenbe az együttes új vezetőedzője, Sredan Blagojevic. A szerb szakember legutóbb a kazah élvonalbeli FC Asztanánál dolgozott, ahonnan közös megegyezéssel távozott érdekes körülmények között. Azt azért sokan nem tudják, hogy az Asztanánál az egész vezérkar, tehát nem csak velük egyeztek meg a távozásról, hanem leváltották az ügyvezetőt, az ügyvezetőhelyettesét és a sportigazgatót is, egy teljes csere van, a korábbi vezetés egy másik városba távozott, és ez az oka, tehát az nem volt oka, nem sportszakmai oka volt annak, hogy Szidzsán onnan eljött. Blagojevic ezt megelőzően egy másik kazah együttest, valamint a szerb FK Indiát is irányította. Egy nagyon, hogy mondjam, munkamániás és fegyelmezett edző. Én úgy gondolom, hogy az eredményeik, ami az elmúlt időszakban felnőtt vezetőedzőként voltak, azok kiválóak. Vannak információink mind Kazaksztánból, mind Szerbiából az ő munkájáról is, mind pozitív. Én ugyanazt mondom, mint az egész projektnek korábban, hogy meg kell adni neki a lehetőséget, ez egy folyamat. A stáb új, a célok azonban nem változtak. Az elvárásuk az, amit az év elején is mondtuk, hogy az első évünk arról szóljon stabilan, hogy ne kelljen hátrafelé nézelődni, legyen egy stabil, nyugodt
szezonunk innentől kezdve, és akkor a hosszú távú jövő is közös folytatással eredményes lesz. Szakmai oldalon tehát komoly változtatás történt, gazdasági szempontból azonban továbbra is stabil a klub. Az új tulajdonosok mindent teljesítettek eddig, amit vállaltak. Tegnap is megérkezett az a támogatás, vagy az az összeg, aminek meg kellett érkeznie. Ez a szindikátusi szerződés alapján a második fázis, és mi megyünk tovább. A projektnek ez a gazdasági része az teljesen stabil, a szakmai része pedig folyamatban van. Sreden Blagojevic október 1-én hazai környezetben debütál a kispadon a Honvéd ellen. Bár a start kicsit nyögvenyelősre sikeredett, a szurkolók abban bíznak, hogy végre eljön a nyugalom, az állandóság és a győzelmek ideje a DVSC-nél. Két jó barát, akik a DVSC-ért bármire képesek. Dombi Tibor és Madar Csaba játékosként mindent megnyertek a Lokival. Az elmúlt hetekben pedig bizonyították, hogy ha kell, akár edzőként is tudnak segíteni a csapatnak. A két ikon szívvel, lélekkel vetette bele magát a nagy kihívásokkal járó munkába. 2005. május vége. Dombi Tibor és Madar Csaba együtt ünneplik a DVSC történetének első bajnoki címét a Kossuth téren. A két legendás játékos a következő két évben is együtt örülhetett az aranyéremnek, és ezzel végérvényesen beírták magukat a Loki históriás könyvébe. 2022. szeptember közepe. Dombi Tibor és Madar Csaba együtt tartanak edzést a DVSC felnőtt csapatának. João Janeiro menesztése után a klubvezetés az eddigi pályaedzőt kérte fel a csapat irányítására. A hétszeres magyar bajnok kicsi el is fogadta a felkérést. Annak pedig külön örült, hogy gyermekkori barátja, Madar Csaba is a stáb tagja lett. Ez egy, mondhatni, egy 40 éves vagy még régebbi barátság, és mikor megkértek arra, hogy vegyem át a csapatot, akkor én is mondták, hogy ha akarok, akkor még hogy hárman mentek el a stábból, ezért választhatok egy embert, aki segít nekem, és hát nyilván olyat akartam én is, aki az akadémiámban, helyi srác, és azok közül meg hát Csipa volt az első, akire gondoltam, úgyhogy fölhívtam, és akkor 10 perc múlva az alkalmazottam volt. Dombi Tibor és Madar Csaba együtt nőttek fel a Debrecen közeli Sárét udvariban. Természetesen a Csipa becenévre hallgató játékos is szívesen vállalta a feladatot. Első pillanat az volt, hogy Úristen, a második pedig az volt, hogy örültem, és úgy gondolom, hogy és azt pont Tibinek is mondtam, hogy ha ez 3-4 évvel ezelőtt történik, akkor azt mondtam volna, hogy nem. De most már van annyi úgymond vezetőedzői tapasztalom, még hogyha az akadémia szinten is, hogy készen állok arra a feladatra, hogy tudjam segíteni az ő munkáját, illetve a csapatot. Madar Csaba több mint 150 mérkőzésen viselte a DVS címezét. A korábbi kiváló játékost rögtön elfogta a nosztalgia, amikor először belépett a felnőtt együttes öltözőjébe. Ugyanazok az érzések fogtak el, mint amikor játékosként beléptem az öltözőbe a társak közé. Azt mondtam, hogy úgymond otthonra találtam, mint hogyha minden egyes nap ugyanígy bejöttem volna az öltözőbe. Semmi olyan különös dolog nem fogott el, és azt mondtam, hogy most van nyugalom a lelkembe. Az edzőpárosnak gyorsan kellett cselekednie, hiszen João Janeiro menesztése után 3 nappal, szeptember 3-án a bajnokság egyik legerősebb csapata, a MOL Fehérvár várt a még nyeretlen DVSC-re. Akkor már az állt a fejembe, hogy most mi lesz, hogy egy jó csapat ellen itthon játszunk, pláne egy olyan rossz állapotban, amilyenben voltunk, akkor is tényleg 4x-ünk volt, meg 2 vereség, és nem volt még győzelmünk, itthon játszottunk, úgyhogy megmondom őszintén, hogy izgultam, de elég jól jöttünk ki belőle. Az elég jól enyhe kifejezés. Dombi Tibor még ma is olyan népszerű Debrecenben, hogy a szokásosnál 1,5-2000-rel több néző érkezett a Nagyerdei stadionba, hogy bíztassa a csapatot. Meg is lett az első győzelem, Dorian Babunski fejesével a Loki 1-0-ra nyert a Fehérvár ellen. Egy meccs volt a 30 valamennyiből, de nekem, nem, és nem csak nekem, hanem egy csomó embernek,
Szerintem ez egy ilyen örök élmény maradt. Sokan mondták, hogy a régi olágáboros időszakot idéztem meg, hogy mit tudom én, mennyien voltak a szórakozó helyen meccs után, hogy mindenki erről beszélt, hogy milyen élmény volt, és hogy tényleg amúgy meg belegondolok, amúgy meg erről kéne, hogy szóljon a futball, hogy ilyen élményeket adjon. A DVSC a következő fordulóban 1-0-ra kikapott Pakson. A csapat játéka még mindig nem az igazi, de a hozzáállással nincsenek gondok. Mi igazából a segítés szándékával vagyunk itt, nem mi akarjuk megmondani azt, hogy most mi a tuti. Mi azért vagyunk, hogy a DVSC minél sikeresebb legyen, minél jobban szerepeljen, és a játékosokból próbáljuk kihozni azt a maximumot, amit a pályán ki kell, hogy hozzunk belőlük. Köztudott, hogy a páros kinevezése csak átmeneti megoldás, ettől függetlenül egyre többen szeretnék őket hosszú távon látni a kispadon. Jelenleg mindkettőjüknek A licensze van, az élvonalhoz viszont Pro licensz kell. Dombit egyébként nem foglalkoztatja a vezetőedzőség, és nem csak a hiányzó papír miatt. Én nem akarom a nyakamba venni az országot, meg egyik klubból menni a másikba, ilyen illúzióim nincsenek. Tehát én gondolataim nincsenek, hogy én akár egy másik klubba legyek, így játékosként sem voltam Magyarország a másik klubba, és most már azért vagyok annyira rutinos, hogy ne beszéljek úgy, hogy ne biztosra, de most már azért így közel az 50-hez tudom mondani azt, hogy most kijelenthetem nyugodtan, hogy én nem akarok más klubba dolgozni. Madar Csabának viszont vannak ilyen jellegű ambíciói. Jelenleg a DVSC utánpótlásában dolgozik vezetőedzőként, de egyre inkább érdekli a felnőtt labdarúgás világa is. Voltam már MB3-as csapatnál ugyanígy asszisztensedző, abból nagyon sok mindent tanultam. Követtem el olyan hibákat, amiket most így visszagondolva azt mondtam, hogy ezeket még egyszer nem, de ez velejárója az életnek, meg így tudunk előre felemenni, hogyha a saját hibánkból is tudunk tanulni, és úgymond kívülálló szemszögéből nézzük saját magunkat, és azt mondjuk, hogy még egyszer ezt ha elköveted, akkor nem leszek alkalmazott. Hogy lesz-e bármelyik Loki ikonból prolicenszes vezetőedző az NB1-ben, az valószínűleg csak évek múlva fog kiderülni. Egy dolog azonban biztos, bármilyen pozícióban is dolgozzanak, Debrecenben mindig lesz helyük. Az eddig látottak alapján a nyári átigazolási időszak egyik legnagyobb fogása volt Alexandros Kiziridis. A szlovák élvonalból érkezett görög támadó fiatal kora ellenére jelentős nemzetközi tapasztalattal bír, melyet a Lokinál szeretne kamatoztatni. Egy kis ízelítő abból, hogy mire képes Alexandros Kiziridis a labdával. A görög támadó egy kiadós edzés után is örömmel tartott technikai bemutatót. A játékos augusztus elején nem mindennapi körülmények között érkezett a Lokihoz. Az előző két évben a szlovák élvonalbeli aranyosmaró csapatánál szereplő 21 éves szélső maga kérte a vezetőket, hogy engedjék el, annak ellenére, hogy néhány hónappal korábban hosszabbított a klubbal. Könnyű volt a döntés. Amikor meghallottam, hogy érdeklődik irántam a Loki, egyből határozott igennel válaszoltam a megkeresésre. A magyar bajnokság erősebb, mint a szlovák, én pedig követni akartam az álmaimat. Na meg az egyik legjobb barátját, Georgios Neofitidist, aki szintén idén nyáron érkezett Debrecenbe. Nyilvánvalóan nem az ő személye volt a legfontosabb tényező, de köztudott, hogy honfitársa és jó barátja sokat segített a döntésben. Valóban megkönnyítette a dolgomat, hogy Neo is itt játszik. Régóta ismerjük egymást és együtt játszottunk Szlovákiában is. Mindig jó, ha egy honfitársaddal játszol együtt, pláne, hogyha az egyik legjobb barátod. A csapattársak hamar befogadták a jókedélyű görögöt, aki hamar megszerette a várost és a debreceni közeget. Nagyon tetszik minden, ami itt fogadott. A várost nagyon megszerettük a barátnőmmel, bár én a legtöbb időmet itt töltöm. Az edzőközpontban minden feltétel adott a munkához, a stadion pedig egészen elképesztő. Kiválóan érzem itt magam, tényleg azt gondolom, hogy remek döntés volt ideigazolni. Kiziridis fiatal kora ellenére tartalmas karriert tudhat maga mögött. A PAOK utánpótlásában kezdte pályafutását, majd 2019. januárjában felkerült a görög Iraklis felnőtt csapatához. Ezt követően a szintén görög első osztályú Volosz igazolta le,
2020 nyarától pedig a szlovák élvonalban játszott. Sosem foglalkoztam azzal, hogy hány éves vagyok. Való igaz, hogy nem átlagos, ha valaki ilyen fiatalon már több helyen játszott, de szerintem, ha az ember előtt adódik egy ilyen lehetőség, élni kell vele, akár 15-16 évesen. Nekem csak is az lebeg a szemem előtt, hogy gólokkal, gólpasszokkal segítsem az együttest. A támadó az Alegerszeg elleni 4-2-re elveszített mérkőzésen debütált az NB1-ben. Akkor 40 percet kapott, a következő fordulóban pedig a második félidőre szállt be a Fehérvár elleni győztes bajnokin. Az összes mérkőzés nagyon kemény. Sokat kell futni, és nagy az iram. Nagyon szeretek nyomás alatt játszani, ebben a bajnokságban pedig ez a jellemző. Amikor a csapatnak nem megy jól, olyankor kell megmutatni, mire is képes az ember valójában. Szeretem az ilyen kihívásokat, és bízom benne, hogy állandó jó teljesítménnyel tudom segíteni az együttest. Kiziridis pályafutása talán eddigi legfontosabb állomásához érkezett. Tudja, hogy nagyok az elvárások vele szemben, de szeretne ezeknek megfelelni. A személyes célom elsődlegesen az, hogy egyre jobb emberré váljak, és persze minél jobb játékos szeretnék lenni. Természetesen a csapat mindenek előtt. Szeretnénk lépésről lépésre haladni, és szépen fokozatosan felfelé lépkedni a tabellán. A DVSC Scheffler vezetőedzőjét és másodedzőjét bízták meg a magyar női junior kézilabda válogatott irányításával. Szilágyi Zoltán és Kudor Kitti innentől kezdve kettős munkakört lát el, de a szakemberek szerint a két feladatkör maximálisan összeegyeztethető. Bronz pillanatok az elmúlt szezon végéről. A DVSC Scheffler a Győr és a Ferencváros mögött a harmadik helyen végzett a női kézilabda NB1 2021-22-es kiírásában. Valószínűleg ez az eredmény is közrejátszott abban, hogy a Magyar Kézilabda Szövetség Szilágyi Zoltán kérte fel a női junior válogatott irányítására. Nagyon csodálkoztam, Golovin Vladimir hívott föl, és mondta nekem, hogy szeretné, hogyha így elvállalnám a junior válogatottságot, illetve szeretne egy szakmai közös munkát velem együtt végigvinni ebben a következő két évben. És hát ez egy olyan felkérést, amire azt gondolom, hogy nem lehet nemet mondani, és hát nagyon megtisztelőnek tartom, és azt gondolom, hogy ez egy szép feladat lesz itt a következőkben. Szilágyi Zoltán segítője az a Kudor Kitti lesz, akivel Debrecenben is eredményesen dolgoznak együtt. A DVSC Scheffler az idei kiírásban eddig mind a három mérkőzését megnyerte. Már a tavalyi szezon elején elég hamar, úgymond egy hullámhosszra kerültünk, nagyon sokat beszélünk a kézilabdáról, de nem csak arról. Hát azt gondolom, hogy tényleg nagyon jó munkakapcsolatunk van, tényleg bármit meg tudok vele beszélni, és azt gondolom, hogy ez is tényleg nagyon jó, hogy nagyon egy irányban gondolkodunk itt a kézilabdával kapcsolatosan. Azt gondolom, hogy egy picit így abban is tudok majd Zolinak segíteni, hogy azért ugye ott nőként egy kicsit korban hozzájuk közelebb állva talán még jobban meg fognak tudni nekünk nyílni, hiszen ez is fontos, azt gondolom, nem csak az, hogy a pályán mi történik, de tényleg minden téren maximálisan próbálok majd segíteni Zolinak. A Lokinak idén is komoly célkitűzései vannak. A bajnokságban a bronzérem megtartása a cél, míg az Európa Ligában a minimum elvárás, hogy a csoportból tovább jusson a csapat. Így felvetődik a kérdés, hogy a két feladatkör mennyire összeegyeztethető. Igen, ezen sokat gondolkodtam, hiszen alapvetően itt a Debrecenben is nagyon komoly feladatok várnak ránk, nem csak a bajnokságban, hanem itt az Európa Ligában, Magyar Kupában. De aztán megnéztük itt a versenynaptárat, és alapvetően azt tudom mondani, hogy igazából ez a válogatott heteket érinti csak, nem is annyit természetesen, mint a felnőtt válogatottnál, illetve nyáron lesz több munka, amikor a felnőtt válogatottak pihennek. A debreceniek felnőtt csapatában rendszeresen lehetőséget kapnak a saját nevelésre. Tehetségek. Ráadásul Kudor Kitti edzi az NB1B-ben szereplő DVSC második csapatát, mely többnyire ifjúsági korú kézilabdázókból áll, így a két szakembernek megvan a kellő tapasztalata a fiatal játékosokkal kapcsolatban. Elsősorban az lenne a feladatom, főleg ezért is fontos az, hogy együtt tudjunk dolgozni Golovin Vladimirrel, hogy olyan a kiválasztás során olyan játékosokat találjunk és versenyeztessünk, adjunk nekik nagyobb feladatot, akikben
Ebben látjuk a lehetőségét annak, hogy később a felnőtt válogatottban is egy komoly karriert tudnak befutni. A junior válogatottat illetően egyfajta koncepcióváltás a szövetség elvárása. Ennek lényege, hogy a junior és a felnőtt nemzeti csapat teljesen összehangoltan dolgozzon. Fontos dolog lesz az, hogy ugyanazokat az elveket, ami a válogatottban, a felnőtt válogatottban működik, a védekezés, támadás, lerohanás, visszarendeződés tekintve, az már a junior válogatott szintjén is megjelenjen, és ezeket a játékosok azért begyakorolják, és készségszinten tudják már működtetni, amikor felkerülnek a válogatottba. És a harmadik helyen van egyébként az eredményesség szempontja. Tehát nem az a legfontosabb utánpótlás korban, hogy az eredmények után menjünk csak, és nyilván fontos, tehát azokat a mérkőzéseket, amiket meg lehet nyerni, meg kell nyerni, tehát meg az ember úgy küldi föl mindig a csapatát, hogy nyerjen, de utánpótlásban azért mindig ott kell lenni a hátsó gondolatban egy távlati célnak is, és egy olyan koncepciónak, ami alapvetően a felnőtt válogatottnak az eredményességét segíti majd hosszú távon. Szilágyi Zoltán és Kudor Kitti megbízatása 2 évre szól a junior válogatott élén. A két szakember a nyáron ifjúsági VB-n szerepelt 2004-2005-ös születésű korosztályt immár juniorként a 2023-as U19-es Európa-bajnokságra készíti fel. Több mint 10 éves időszakot zárt le karrierjében Hámori Consuela, miután Vácról Debrecenbe igazolt. A 26 éves átlövő teljes felnőtt karrierjét a bajnoki riválisnál töltötte, ahol csapatkapitányként is számítottak rá. A Lokinál azt szeretné bizonyítani, hogy más környezetben is megállja a helyét. Na jó, elég. Elég! Ej! Kösz. Legközelebb nem hívtok kutyákkal. Hiába, egy rutinos gazdin is kifoghatnak néha a kedvencek. Hámori Consuelának 2 kutyája is van, velük együtt költözött Debrecenbe. Részben azt is nekik köszönheti, hogy a város egyes részein, például a nagy erdőn már otthonosan mozog, hiszen rendszeresen viszi sétálni őket. Az állatok mindig is nagyon fontos szerepet játszottak az életemben. Egyébként, amikor gyerek voltam, akkor inkább cicáink voltak, de mindig is nagyon szerettem volna kutyát, aztán amikor már egyedül éltem, akkor nem kellett anyáék engedélye hozzá, és akkor szinte egyből is lett kutyám. Először a 4 éves Sirius került Konihoz, majd a 2 évvel fiatalabb Loki. Utóbbi neve különösen jól cseng Debrecenben. Még nem tudtam, hogy ide fogok igazolni, amikor Loki lett a neve, de nagyon szeretem a Marvel univerzum filmeit, és ugye ott van Loki, a csinytevés istene, és ő onnan kapta a nevét. Koni egyébként Kácsor Grétához hasonlóan karrierje eddigi egyetlen profi klubját, a Vácot hagyta el nyáron a DVSC-ért. Azt mondja, abban már a debreceni lehetőség előtt biztos volt, hogy új kihívások után szeretne nézni, és amikor korábbi edzője Szilágyi Zoltán kereste, nem tudott nemet mondani. Zoli már hívott azelőtt is, mielőtt eldőlt, hogy ide tudok jönni. Mondta, hogy ő szeretné, hogyha itt játszanék, én pedig szerettem volna újból együtt dolgozni vele, hiszen Vácon rengeteg közös sikerben volt együtt élményünk. Hámori úgy érzi, Debrecenben bizonyíthatja, hogy más környezetben is megállja a helyét. Vácon egyébként csapatkapitány volt, azt mondja, a jelleme is alkalmassá teszi arra, hogy vezér legyen a pályán. Én a jó kedvet nagyon szeretem, már nyilván mindenki, de hogyha lehet, akkor én szeretek tenni is arról, hogy mindenki jól érezze magát és jókedvű legyen. Illetve igen, szerintem azért lehettem csapatkapitány, mert én olyan ember voltam, akihez, ha valaki rossz paszban volt, vagy nem ment neki úgy a játék, akkor bármikor jöhetett és beszélgethetett velem. Játékában a cselezőkészségét tartja a legnagyobb erénynek. Érdekesség, hogy átlövőként nem a gólszerzés motiválja elsősorban, jobban szereti kiszolgálni a társakat. És ami még érdekesebb, jobban szeret védekezni, mint támadni. Azt nem tudom, hogy alakulhatott ki, de csodáltam egyrészt azokat a játékosokat még gyerekkoromban, akik nagyon jól védekeznek, és szerintem egy pimaszvédőnél nem is kell több,
minden edző álmodik egy olyan védőről, aki tudja, hogy oda küldhet bármilyen szituációban bárki ellen védekezni, mert meg fogja oldani. Ezzel együtt Conny eddig a gólokkal sem maradt adós, a Loki mindhárom eddigi bajnoki mérkőzésén betalált. Azt reméli, hogy teljesítményével ő is hozzájárulhat ahhoz, hogy ismét emlékezetes szezont fusson a DVSC. Játékunk következik. A klub támogatásával adásról adásra értékes nyereményeket sorsolunk ki azok között, akik helyes választ küldenek be az általunk feltett kérdésekre. Lássuk az e-havi feladványt. Játsszon a Csak a Lokival és nyerjen! Melyik Debrecen környéki városban nőtt fel a Loki megbízott edzőpárosa, Dombi Tibor és Madar Csaba? A megfejtéseket a media@dvsc.hu e-mail címre várjuk október 14-éig. A helyes választ beküldők között egy Loki ajándékcsomagot sorsolunk ki. Előző adásunkban az alábbi kérdésre kerestük a választ. Hány gólt lőtt az előző bajnoki szezonban a DVSC Scheffler új szélsője Töfner Alexandra? A helyes válasz 103-at. Előző játékunk nyertese Görög Viktória Barbara. A DVSC magazin műsorát látták. Legközelebb 4 hét múlva találkozunk, addig is hajrá Loki! Viszontlátásra!